Sziasztok! Ebben a videóban a Mesteremcén a TNT Ranon fogok játszani. Ez ugye van belőle több is, és ugye itt van 4 ilyen. Itt a kettes, ez most például tele van összes. Ebben vannak, utána megyek akkor erre. És 4 másodperc, 2, 1, és kezdődik is a TNT-ren. Ez valami így össze van rombolva valamiért, nem tudom miért, de valamiért le van rombolva. Még 4 ember van kívülem. Most ugye mi ketten vagyunk itt fönt. Ebből a csajjal. Ugye itt nem szabad megállni, mert akkor leesel, és mert tűnik mögötted el a blokk, és szaladnod kell. Ha leesel, akkor egy szinten lejjebb esel. És aki a legutolsó szinten leesik, az kiesik a játékból. Most például csak én egyedül vagyok itt fönt az elsőn, na, elszóltam magam. Most a másodikon vagyok egyedül. A többiek gondolom már lejjebb vannak. És itt már rengetegen szaladtak, lehet látni. Mert így szedik ki mögöttünk ki a blokkot. Már csak egy ember van kívülem. És nyertem. Ennyi, meg is nyertem. Ez könnyű volt. Még egy ember kell. Ez az, belépett még egy ember. És 56 másodperc múlva. Nem, kilépett. Be van őrülve. Na. Ez egy csillár akar lenni, vagy mi? Tök mindegy. Lejjebb megyek. Nem megyek tisztára. Gondolom, ja, értem, hogy eltűntek a TNT-k és leestek ezek a cuccok ide le. A dolgok ide le. És most én tisztára lementem, és most elrontottam, mert na. Most bejött egy ember, és ha én most kimegyek, akkor megint várni kell. Úgyhogy itt kell maradnom lent, még a másik ember le nem jön. Azt gondolom, vagy remélem nem fognak alattam eltűnni a blokkok, úgyhogy itt vannak ezek. Erre rámegyek erre a nagy blokkra. Akkor itt járkálok. Elkezdődött. Az ember biztos le fog esni így. Várom az embert. Nyerte az egyes mapa. Na. A gyerek gondol meg tisztára fönt van. Nem ide fog esni. Mert akkor kettőnk itt lesz. És akkor ez úgy rossz lesz. Egyikünknek le kell ugrani, és nem fogjuk eldönteni, hogy ki. Most azt hiszem ezen a szinten van, nem. Hogyha onnan leesik, akkor ide erre a szintre jön, amivel utána leesik a vízbe. Na, most esett le a utolsó szintre. Ott megy. Ott van-e? Ott ugrál. Ott ugrál. Körbe-körbe megy. Nem akadt meg. Na, ott megy a...
Az most szerintem mindjárt le fog esni. Ide miért nem megy? Ott nagy pusztaság van. Itt is. Ott van a... Mindjárt le fog esni. Érzem. Ott megy. Nyertem! Ennyire könnyű! Figyeljetek! Megyek, leugrok, rámegyek erre a nagy blokkra, és itt túlélem. Fogadjunk! Ki mondja, hogy nem fogok? Hát pontosan a Kitty. Gondoltam. Oké, akkor én most ide lepihenek. És akkor a szavazás el is kezdődik hamarosan. Túl fogom élni. Mert a gyerek nem olyan okos, hogy le tud jönni. Nem olyan okos. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyerek! Na. Áram azt a gyereket, addig itt sétálgatok, nem megyek bele a vízbe. Itt. Majdnem kiütöttem a blokkot. Ki lehet ütni. Ja, de akkor semmi nem lesz. Na. Gyerünk. Szól van ma? Hanyadik szinten. De úgy ugyanaz a gyerek jött be, aki előbb. Úgyhogy ugyanúgy le fog esni. Na, nyertem is. Itt van az a hülye gyerek. Szevasz! Tessék, túléltem. Na, itt túlélem-e. De még most se jön le. Olyan hülye. Azt hiszi szerintem, hogy csak lejjebb akarok menni, hogy ő nyerjen. Basszus. És bejött még egy gyerek. Remélem a vízbe marad. Nem jössz ide? Tűnje innen! Tűnje innen! És lejönnek. Azt hiszik, hogy itt ugrálni kell. A gyerek ma ki is esett. Olyan hülye, hogy akkor is ugrált, amikor már elkezdődött. Mi ketten vagyunk. Mi ketten vagyunk. Nem fogom. Na? De, most mit fogsz lépni erre? Megmozdulsz vagy nem? Dönthetsz. Na? Eldöntötted? Mozdulsz? Nem mozdulsz. Na, gyerünk esére. Na, és elkezd ugrálni. Hölgyeim és uraim, ez most meglássassuk, hogy mennyire el fog bukni ez a gyerek. Jó, figyeljük. És nyertem. Mondom, olyan hülyék ezek az emberek.
Oké. Szerintem ez a videó ennyi lett volna. A következő videóban majd találkozunk, az is szerintem mesteremcés lesz. A következő videóban találkozunk. Addig is, sziasztok! Oké, várjátok egy kicsit. Hogyha még valaki nem tudná, volt egy kis dolog, amit nem mutattam be, hogy lehet csinálni a Skype-be, mi az a TNT-re, hogy itt egy kis blokk, hogy onnan leugrasz ide, és akkor itt le tudsz ugrani. És meg is halsz. Ki van rakva ott valami. Na, akkor a következő videóban találkozunk, addig is